Before I start my talk, I was sitting in the back and I did some scientific research today. I quantified the difference between Hungarian speakers and English language users. And what I heard today that the Hungarian speakers spend 96% of their time telling history of Hungary and why we cannot change this country. 4% of their time was spent on telling how hard it is, and you guys can do it, the HERO project, blah, blah, blah. On the other hand, English language generated other statistics. 20% says, oh, let's rewrite the history. This is our past, our memories. We can remember whatever we want. 30% why we can change the world, 10% the opportunities, and 40% what we are doing. So, I was thinking about, is this the language? And I usually speak English on stage. I would like to give a Hungarian talk today. And sorry for the translators, now we change language. Mert hogy azt gondolom, hogy ez a magyar nyelv, ez a Magyarország, ez az enyém is. Szóval nem oké arról beszélni, hogy a múlt miatt nem lehet jó, mert hogy az fix mindset. Igaz? Most már tudjátok, mi az, hogy fix mindset. Ha nagyon sokat hallgatod azt, hogy 76% eséllyel nem tudom én másokat hibáztat, az nem nagyon segít. Már elnézést kérek, de hát ez van. Ha azt hallanád, hogy 5 másodperc alatt meg tudom változtatni azt, hogy te mit gondolsz a múltadról, még akkor is, hogyha a Mohácsi csatát mások miatt hibáztatod, vagy Dugovics Tituszt hősnek tartotta, az segít. Szóval hadd kezdjem el az előadásomat magyarul. Halácsi Péter vagyok, a Hero Square, vagy Hősök terének a történetét szeretném elmesélni. Elég sokszor elmeséltük, hogy hogy kezdődött. 2 évvel ezelőtt a TED-en Kaliforniában találkoztam Zimbardoval, szedtük a salátát együtt ugyanilyen konferencián, mint itt, és volt egy ilyen kis beszélgetésünk, ahol azt mondta Zimbardo, hogy én Szicíliában dolgozom azon, hogy nagy a közöny, én mondtam, hogy Magyarországon is nagy a közöny, miért nem dolgozunk itt, vagy ő mondta, tök mindegy, a múlt az az enyém. Szóval csináljuk, oké, csináljuk, miért nem csinálunk egy ünnepséget, bla bla bla. Na most elmondom azt, amit sosem meséltem még el. Mind gondolkoztam, miközben ez a beszélgetésünk volt. Azon gondolkoztam, hogy voltak ezek a pszichológiai könyvek a szobámban, hogy most ez a Zimbardo, meg ez a Festinger, meg ez az Aronson, ez melyik is volt. De az nem számít, hogy ki mondta, az számít, hogy mit mondott. És akkor most fog hang jönni. És akkor 2 évvel később, múlt hét vasárnap történt valami, amit nem hittünk volna. 6000 embernek magyaráztuk el, hogy mi az az everyday, vagy mindennapi hősiesség. Szóval ennek lehet örülni. Jó, de akkor itt van a nagy kérdés. Mi a franc történt az első évben? Tényleg ez 2 évig tart egy fesztivált megszervezni? Nem. Szóval mi is történt az első évben? Megmondom, semmi. Vártunk másokra. Csak úgy, ahogy a szociálpszichológia leírja a gonoszakról, vagy nem tudom, kikről írja le. Szóval azt csináltuk, ami a legrosszabb, hogy azon gondolkoztunk, hogy valaki meg tudná csinálni, valakinek meg kéne csinálnia, majd valaki talán megcsinálja, aztán senki nem csinálta meg. Ez a legrosszabb. Néhány fordulópont az életünkben, a történetünkben. Fake it until you make it. Most ezt magyarul mindegy. Ez az igazi startup mantra. Csináld, tegyél úgy, mintha lenne. Szóval úgy tavaly szeptember környékén, vagy augusztus környékén eldöntöttük, 2013-ban vagyunk, hogy megcsináljuk, tudunk mi fesztivált szervezni, tudunk mi szociálpszichológia konferenciát szervezni olyanoknak, akiknek fogalma sincs arról, hogy mi az, hogy szociálpszichológia.
miért ne csinálnánk meg? Úgyhogy elkezdtük mi magunk megcsinálni. Aztán volt egy bizonyos vacsora, a máj, hogy hívják? Igen, libamáj, ahol ezek az emberek elkezdtek álmodozni. Ó, ezt is lehetne csinálni, meg azt is, meg 200 tanárt ki lehetne képezni, az majd 10 000 diákot ki fog képezni, és ha az a 10 000 is elmondaná mindenkinek, akkor ezt az egész országot meg lehetne változtatni. Igaz? Ez az álmodozás. Aztán elkezdtünk dolgozni, keményen dolgozni, hogy mi lenne, hogyha megcsinálnánk. És akkor volt egy fordulópont, amikor azon gondolkoztunk, képzeld el, rendezzél egy fesztivált 6000 embernek. Mekkora bukás! Nem? Ez tuti, hogy bukás. És amikor először arról beszélgettünk, hogy nem baj, ha nem csináljuk, az nagyobb szívás. Tehát, hogyha nem gondolsz arra, hogy szabad elbukni, akkor úgyse fogod megcsinálni. És amikor ezt realizáltuk, akkor elkezdtük csinálni, nem baj, húzzunk bele, majd valamit csak lesz. 84%-a a magyaroknak strong leadert szeretne, és ez rossz néhány ember szerint. Például nekünk szervezetté kellett válnunk. Én nagyon tetszik nekem ez az e-mail levelezés, Orosz Györgyi, aki ennek a szervezetnek a CEO-ja, ő nem nagyon szeretett volna CEO lenni, és egy adott ponton mondtuk, hogy ahhoz, hogy jól haladjunk, CEO-vá kell válnia, tehát március 5-én még úgy írt alá egy levelet, hogy Györgyi, március 12-én úgy írt alá egy levelet, hogy Orosz Györgyi CEO. Miért fontos ez? Mi, magyarok félünk attól, hogy jaj, biztos a tekintőjelvűség, biztos a hierarchia, de szervezetté kellett válnunk, ami nem egy bevett gyakorlat a charity organizationekben, hogy ezt jól, gyorsan, egy hierarchikus szervezetben megcsináljuk. Tehát mi is történt igazából? Mindsetet változtattunk, és most jön a szociálpszichológia 2 percben egy villamosmérnöktől. Yes, we can. Igen, meg tudjuk csinálni. Ez a mindset. Mondok példákat. Cikk, elolvasod. Az, hogy vállalkozó kedved van-e, attól függ, hogy milyen a mindseted. Ha azt hiszed, hogy vállalkozóvá tudsz válni, mert mindenki meg tudja tanulni, amit én hiszek, hiszen én is megtanultam, akkor majd ha azt fogják neked mondani, hogy ezért nem tudod, meg azért nem tudod megcsinálni, mégis azt fogod mondani, hogy nem baj, ezek csak újabb és újabb kihívások. Kísérletben azt mondták meg nőknek, hogy ez egy nagyon férfias dolog, csináltak egy ilyen fake cikket, kb. Azt mondták el, hogy a vállalkozók seggfejek, most tényleg lerövidítve, és utána azt is mondták, hogy ez egy fix mindset, nem tudod megtanulni a vállalkozást, és persze utána azt mondták, hogy nem is tudom megtanulni a vállalkozást. Hány embernek mondjuk ma Magyarországon, és hány nőnek mondjuk például ma Magyarországon, hogy vállalkozni nem fogsz tudni. Matekot megtanulni nem fogsz tudni. Programozni nem fogsz tudni. Hány ember van itt, aki azt mondja, hogy én nem értek a matekhoz, sose értettem. Na gyerünk, hány ilyen van? Fixed mindset. Másik kísérlet. Menedzser. 2 csoportot csináltunk, egyiknek azt mondtuk, hogy tudsz embereket menedzselni, az a te veled született adottságod, másik csoportnak azt mondtuk, hogy attól függ, hogy mennyit tanulod. Most már tudjátok, mi fog történni. Azok, akiknek growth mindsetje volt, ők azt gondolták, hogy ők nagyobb célokat tűztek ki, motiváltabbak voltak, nagyobb volt a teljesítmény. Nincs ilyen, hogy természetes vezető. Aki ezt gondolja, az vagy hülye, vagy hazudik. Vagy fix mindsetje van még. Miért fontos ez? Yes, we can. Meg tudjuk csinálni. Azt hiszed, hogy ez csak az amerikaiak túlzott optimizmusa. Szociálpszichológia azt mondja, hogyha kísérlettel bizonyos embereknek azt mondtuk, hogy amit te fogsz csinálni, annak hatása lesz a jövőre, amit te fogsz csinálni, annak kicsi hatása lesz a jövőre, szkepticizmus, negatív, pozitív, és utána lemértük, hogy csinálják-e, ők csinálták. Ez tudomány.
Ne mondd azt, hogy a Yes We Can az egy nyálas amerikai bullshit, mert én megmutatom neked, hogyha te meg azt mondogatod, hogy nem lehet, akkor, hát most majdnem csúnyát mondtam, akkor nem fog semmi történni. Meg lehet ölni mindenfajta változási akaratot azzal, hogy azt mondogatod, hogy nem lehet. Sőt, ha csinálod, még jobban elhiszed, hogy lehet. Ez egy igazán jó drog, csinálni dolgokat, elhinni, hogy még többet tudsz csinálni, és még hasznos is. Szóval ez a mindset. Csinálni valami olyat, amit még nem csináltál, azért, hogy elérj egy célt. Én nagyon élvezem ezt. Tudjátok mi ez? Ezt úgy hívják, hogy vállalkozás. Entrepreneurship. Az az állításom, hogy amit itt heroizmusnak hívunk, hősiességnek, meg amit vállalkozásnak hívunk, az két nagyon hasonló dolog. Hősiesség az, hogy csinálok valamit azért, hogy pozitív változást érjek el. Még akkor is, hogyha van egy nyomás rajtam, hogy másképp csináljam, és néha el van nyomva a hősiesség az emberekben. Vállalkozás, csinálni valamit, kicsit más a motiváció, de még akkor is, hogyha azt mondják, hogy nem tudod megcsinálni, ezt nem lehet megcsinálni, néha el van valakiben nyomva a vállalkozói kedv. Lehet tanulni a vállalkozást, lehet bátorítani, és lehet példaképet mutatni, és azon keresztül modellezni. Csak ugyanúgy, mint a heroizm, a hősiessége. Tanulni lehet, hiszen erről szól bátorítani. Every person is a hero in waiting, ez Philip Zimbardo. Mindenki egy hős, aki vár, és most mi átváltoztatjuk hőssé, ezt nem tudom, hogy mondjuk magyarul, képzésben lévő hősöké. Amit én mondok, hogy mindenki egy entrepreneur, mindenki egy vállalkozó, csak lehet, hogy most épp nem csinálsz semmit. Amikor egy döntést meghozol, megváltoztatod az életedet, és ez nekem mindegy, hogy az, hogy kilépsz egy párkapcsolatból, munkahelyet változtatsz, vagy megváltoztatod a mindsetet, vagy elolvasol egy könyvet, vagy akármit, akkor az tulajdonképpen egy pici vállalkozói lépés. Lehet gyakorolni, ugyanúgy, ahogy a hősiességet lehet gyakorolni. Szóval, ez cool, nem? Aztán van az, amikor elkezdesz nyomkodni egy klikert, és nem történik semmi, de ilyenkor sem esel kétségbe, és ő most 2-szer nyomta meg, és azt is tudom, hogy 3-szor, vagy én. Na, szóval, hogy amikor elkezdesz nagyot gondolni, és ez az, ami az én világom, mert hogy én igazából egy startupnál dolgozom, amit Prezinek hívnak, és ilyen dolgokat csinál, hogy amikor olyan szervezetet csinálunk, ami eredetileg is arra van felépítve, hogy növekedjen, és valami olyat csináljon, amit más még nem csinált meg. Néhányan úgy is érvelnek, hogy a startupban az egyetlen fontos dolog a növekedés. Miért fontos a növekedés? Miért fontos, hogy ilyen mindsetünk, gondolkodásmódunk legyen? Mert így lehet igazán nagy hatást elérni. Igaz? Meg szeretném változtatni, hogy hogyan működik a sajtó, akkor minimum Twitternek kell lenni, és nem Origónak. Változtassuk meg a világot, az az új mantra. Igaz? Mert hogy mindenki nagyot akar csinálni. Nagyon gyorsan kell dolgozni. Nekem 15 perc alatt kell elmondanom azt, amit professzorok 50 perc alatt mondanak el. Állandóan a skálázásról van szó, hogy hogyan növekszik a szervezet. Például hadd idézem Vészi Gábort, aki ott ül, hogyha a csapatodban úgy érzed, hogy nincsen szükséged új emberre, akkor valamit elrontottál. Akkor nincsenek igazán nagy céljaid. Szóval miért fontos ez? Én szeretnék bevezetni egy új fogalmat, és majd eladom. A hősies startupok, azok a szervezetek, mint a Hősök Tere Kft., amik növekedő szervezetek,
amik nagy hatást szeretnének elérni, pozitív hatást szeretnének elérni. Nem a profit a legfontosabb, hanem az, hogy mekkora változást tudnak létrehozni. Miért fontos erről beszélni? Azért, mert azt gondolom, hogy ha megvan a hősiesség gondolkodásmódod, megvan a vállalkozás gondolkodásmódod, hiszel abba, hogy lehet nagyot csinálni, akkor nincs semmifajta adat, ami azt mondaná, hogy nem lehet megcsinálni. 6 hónap alatt 200 tanár. Tudjátok, miről beszéltünk 6 hónappal ezelőtt? Majd biztos nem fognak eljönni a tanárok. Mert hát szombaton van, meg hát senkit nem érdekel, meg hát miért érdekelnének embereket ez az egész dolog? Miért fizetnének pénzt azért, hogy eljönnek? Nincs semmi okod arra azt hinni, hogy nem lehet változtatni. Az új alapértelmezet az, hogy van változás. Szóval yes, we can. Fogadd el. Tudom, hogy rossz. Ahogy mondta előbb a Rachelék. Amikor valami újat kell csinálnod, amikor pozitívan kell gondolkoznod, amit még nem tudsz, az borzasztó élmény. Mert csak azzal szembesülsz, hogy mit nem tudsz csinálni. Nekem pozitívan beszélni és nem kritikusnak lenni, az elég nehéz. És lehet, hogy csak egy kis lépés. Baby step először. Lehet, hogy nem tudsz rögtön egy fesztivált megszervezni, én se. Senki. De lehet, hogy az első sikert eléred. Lehet, hogy csak elmész segíteni egy hogy hívják ezeket, NGO, a civil szervezet. Hát elmész egy civil szervezetbe, akkor is össze fogtok állni, és ennek az a nyomás, amiről beszélnek pozitívan, hogy a csapatnyomás, meg negatívan, hogy az ország nyomása, ha összeálltok, akkor meg tudjátok csinálni. Taníts meg magadat arra, hogy változtass a világon. Ez az én kérésem. Köszönöm.